Az ősz derekán kezdődtek azok az esőzések, amelyek januárra komoly ár- és belvízhelyzet kialakulásához vezettek. A Kereki hídnál a kettőskörös január 5-én tetőzött. Már az év első napjaiban kilépett a folyó a medréből, s néhány nap alatt gáttól gátig duzzadt. Nagy gondot nem okozott, az átlagember észre sem vette, hogy valami történt. Néhány nappal a tetézés előtt kinyártunk a Körösnél. Napos, szép idő volt, inkább olyan tavaszi délelőtt. A híd rámpájáról a 100 éves mohalepte keskeny betonlépcsőn sétáltunk le az ártérre. Odalent a fű inkább a kikeletet idézte, mint a telet. Haragos zölden virított, fény lett az ünnepi napfényben. A folyó medréhez közeledve azonban megláthattuk. Az ilyen időszakban máskor sekélyen csordogáló Körös, gyorsfolyású, szilaj áradattá duzzadt. Az ár hozta magával a hordalékot is. Faágakat, műanyagpalaszkokat, mindenféle szemetet. Sárgás-szürke felszínén sebesen halladnak tovább a faágakból, gallyakból összegyűlt alaktalan, zilált tutajok. A víz haragja emlékeztet a nagy árvizekre. Az 1970-ben, 1980-ban lezúdult, pusztító áradatokra. 1980-ban a Hosszúfoki oldalon nem bírta ki a gátanyomást, s robbanásszerűen kiszakadt. Hatalmas területeket öntött el, településeket is, tarhos rossz erdőt. Utóbbi sohasem tudta kiheverni az árvíz támadását. Minden háza összedőlt, a falu örökre megszűnt. Néhány nap múlva visszatér a tél, a hó, a folyó vízkeresztre gáttól gátig nyújtózkodott, tetőzött, majd visszacsöndesedett. Az eddigi téli ár nem volt veszélyes, nem volt erős, de az újabb-újabb csapadékos időszakok arra intenek, a veszély még nem múlt el végleg.